Kifejezetten szeretem a kooperatív játékok műfaját, melyben a játékosok közösen együttműködve megpróbálnak valamely teljesítményt elérni. Nagyon sokféle kooperatív játék van, egy konkrét sorozatot is csináltunk azzal kapcsolatban, milyen gyerekjátékos, meg milyen különleges megfejtések vannak ebben a műfajban, és én lepődtem meg a legjobban, amikor érkezett egy különleges egyedi megfejtés ebben a világban. Ez a Destroy Covid. Üdvözlök mindenkit hatalmas nagy szeretettel, sziasztok! Én Győri Zoltán vagyok, ez pedig a Mit játszunk vlog. Ha szívesen értesülnél minden új videónkról, iratkozz fel a csatornánkra! Az alkotók Geda Márton és Horváth Kristóf kerestek meg minket azzal, hogy teszteljük, próbáljuk ki ezt a különleges kooperatív társasjátékot, melyben az emberiséget fenyegető Covid vírust próbáljuk meg megfékezni. Sok érdekesség van ezzel a játékkal kapcsolatban, például az, hogy applikációt használó teljes mértékben magyar fejlesztés. Ez egy egyszer játszható társasjáték, melyben 2-3 óra magasságában csak 4 játékos megpróbál a lehető legügyesebb kommunikációval, együttműködéssel megmenteni a világot. Hasonló, mint a Pandemic, míg a Pandemic nagyjából 1 órában családi játékot ígér, ez egy egyszer játszható, nagyon modernnek ható játék, a kiutós játékok világában, amikor is a játékosok közösen egy feladványt kapnak, és megpróbálnak ki a saját tehetsége, rátermettsége alapján hozzájárulni a közös sikerhez. Ez a játék beletesz egy különleges pluszt. Most nem szeretnék egy külön részt a játékszabályoknak szentelni, és mondja is, hogy fedezzétek fel ti, pontosan nektek kell felfedezni, hogy mit vár tőletek a játék, de alapvetően arról van szó, hogy mindegyik játékos kap egy ilyen pici kis dobozkát, amit csak akkor szabad kinyitni, hogyha lehetőleg külön vagytok, mind a négyen külön helyen foglaltok helyet, mindössze beszéd segítségével kommunikálhatok egymással, mind a négyen töltsétek le az applikációt, amely primán működik, és indulhat a feladat. Az applikáció mondja nektek gyönyörű szép ékes magyar nyelven, beállítható nyelvcsaládokból egyébként lehet választani, hogy mi a feladat, milyen sorrendben mit teljesítsetek. Mindegyik játékos akkor bontja ki a saját kis dobozkáját, én a 2-essel voltam régen az 1-essel, kedves tanult kollégáim 3-assal, 4-essel, hogy megismerkedünk az alkatrészekkel, megpróbáljuk összehozni, mi mihez csatlakozik, milyen feladatok várnak ránk, és indul a játék. Nagyon nehéz összehasonlítani ezt a játékot sok más ismert társasjátékkal, mert a magia, amiből kihajtott ez az egész játék vízió, az egészen más. Abból indul ki, hogy legyetek különböző helyen. Tehát ez a felütés már önmagában nagyon modern, nagyon egyedi, és egy olyan különleges helyzetbe szorít téged, hogy nekem az élményem az volt, hogy egyedül voltam, a többiektől távol, de mégis voice kapcsolatban voltunk, hangkapcsolatban voltak a többiekkel, és így próbáltam kommunikálni, hogy én mit látok. Az alkatrészkészlet, ami hozzám kerül is más, vannak azonos rímelő elemek, de vannak bizonyos különbözőségek, és ez a játék nagyon mélyen próbára tette a kommunikációs képességénket. Tehát olyan ismerősökkel, barátokkal játszottuk ezt a játékot, akiket szeretek, akikkel nagyon szeretek társas játékozni. Szűk keresztmetszet, és mindenképpen ki kell hangsúlyozom, hogy csak 4-en működik, mind a 4-en kellünk, és mind a 4-en nagyon kellünk. Úgy képzeljétek el, hogy van egy nagy egész, és a te negyededet adod az egészhez, de ez a negyed, ez nagyon sokféleképpen működik. Elképzelhető, hogy 16 részre van osztva, és meg kell találnod, hogy a te negyedet hogy illeszkedik a nagy egészbe. Elképzelhető, hogy mind a 4-en kell mókoljunk az applikációval. Olyan dolgot kaptam ettől a játéktól, amit más játéktól nem. És ez egy hatalmas nagy szó. Úgyhogy respekt és tisztelet a készítőknek, mert nagyon bátor az a bizonyos vízió, amit maguk elé tettek. Egy csomó alkatrészt meglepett. Olyan alkatrészt került a kezembe, amit én még nem csináltam korábban. Nagyon nehéz nem spoilerezni, és nyilván aki próbálta ezt a játékot tudhatja, hogy wow, ambíció és kifejezetten komoly kreativitás jellemző erre a játékra. Olyan helyzetbe hoztak, ami engem meglepett. Ennek volt nagyon sok különleges szemedgyönyörködtető része, és volt egy-kettő kifejezetten nehéz része. És szeretek társasjátékozni, szeretem a felfedezés élményét, szeretem az egyszer játszhatóság tétjét, hogy amit én most csinálok bizonyos alkatrésszel, az végleges. Szeretem, amikor komolyan van véve egy társasjáték, és nagyon érdekes a vízió, hogy azt mondja, hogy egy most aktuálisan futó pandémia témáját tesszük az asztalra. Sokan ezt keresik, sokan pedig pont nem ezért akarnak covidos játékkal játszani. Kapok én elég covidot, miért akarnék játék közben is, viszont hasonló, mint a Pandemic játékos, sokan kifejezetten szeretnek ráhatással lenni ezekre az eseményekre, és ráhatás az van bőven. Viszont ez a játék az én megítélésem meg a barátaim visszajelzése alapján nehéz. Azt mondja, hogy 2-3 óra. Igen. Általában ezek nagyjából 1 órás játékok, ez bőven túlnyúl ezen, ehhez képest viszont számol időt. Nagyon érdekes az a tét, hogy folyamatosan a fertőzöttek számát kommunikálja számomra az applikáció. Nekem ez nehéz perceket hozott, mert azt éreztem, mint amikor az állatkertben megyek, ahol van egy tábla, ami mutatja, hogy hány élőlény halt ki, míg én ott tartózkodok.
Hűha. Jó, oké, nem érünk rá, pak, haladjunk. Csak mivel ennek van egy nagyon erős modern aktualitása, az erre érzékenyebbeknek nehezebb lehet ez a játékélmény, egy nagyon sajátos, érdekes döntés, hogy kommunikálja ezt, hogy bizony nem érsz rá, tessék szépen gyorsan gondolkodni. Ja, hogy kész segítséget? Tik-tak, érdekes. Mindannyian kellünk, mindannyian nagyon kellünk, és nehezek a feladványok. Rögtön a legelső alkalommal nekünk nem volt egyértelmű, hogy ja, sorban kell haladni. Ja, hogy pontosan mit vártad a feladvány. Kérhetünk segítséget, de így is a segítségkéréseken keresztül is bizony feladta a leckét. Úgyhogy fontos készüljetek, hogy ezt nem letoljátok ezt a játékot, gyorsan lezavarjátok, hanem hogyha Destroy Covid-dal játszatok, akkor nagyon tegyetek mindent félre, összpontosítsatok, mert mindannyian nagyon fogtok kelleni. Ez a játék nehéz. Sokan szerintem kifejezetten keresik ezt a tétet, ezt a nehézséget a játékokban, úgyhogy aki kihíváspárti, ő megtalálhatja a játékát, megtalálhatja az élményét. Nekünk konkrétan az első óra keresgéléssel, akklimatizálódással, tehát hogy mit vár tőlünk a játék, milyen sorrendben, akkor nem a kellő sorrendben próbáltunk hozzányúlni az alkatrészekhez, nagyon óvatosan mérte az információkat az applikáció, aztán rájöttünk, hogy hogy ezek egymásra épülnek, hogy pontosan mit vár tőlünk a feladvány. Elsőre, amikor kipakolom az alkatrészeket, ijesztő élmény lehet, hogy ott van rengeteg mimivel jön össze, mimire építkezik történet, el tudom képzelni, hogy ezzel egy érzést akartak átadni a kutatók, akarom mondani a játéktervező, amit a kutatók érezhetek, hogy van egy pandémia, rengeteg információ zúdul a nyakunkba, próbálom meg optimalizálni. Ez egy nagyon masszív kommunikációs gyakorlat, és olyan helyzetbe kerültem a barátaimmal, ami pontokon feszültséget is a felszínre hozott, de közel lettünk egymáshoz. Közös nyelvet alakítottunk ki, ami pontokon nagyon vicces megoldásokat, megfejtéseket eredményezett, de sokszor igen, kellett egy közös nevező, hogy tudjuk optimalizálni az információkat. Egy csomó feladványban éreztem azt a bizonyos gógyit, azt a szándékot, hogy adjuk fel, ami mi négyen magunkat tanult, tapasztalt társasjátékosnak definiáló embert meglepett, és sokszor bizony masszív kihívás volt. És igen, akkor most Réka jön, akkor most a Péter köre jön, akkor most információ, kapaszkodjunk, mindannyian nagyon kellünk. Próbáljuk meg az ablakon kívül hagyni azt az információt, hogy közben bizony a fertőzöttek száma folyamatosan nő. Az alkatrészek megleptek. Tényleg, az előbb is kommunikáltam, egy csomó olyan dolgot adott a kezembe a játék, amit sehol máshol nem tapasztaltam. Úgyhogy mindent összevetve a Destroy Covid egy üde szín volt, ami számunkra nehéz volt, teremtett nehéz helyzeteket, egy csomószor vesztettem türelmemet, és amit fontosnak tartok kommunikálni, hogy pontokon éreztem munkának ezzel a játékkal játszani, egy csomószor, amikor sikerült, elfogadta az applikáció, de ezek mi vagyunk, simán lehet, hogy valaki kihívást keres ezekben, és szereti ezeket a bizonyos megfejtéseket, de az viszont egészen bizonyos, hogy olyat kaptunk ettől a játéktól, amit sok más játéktól nem. Egyediséget és különlegességet. Érdekesség a játékkal kapcsolatban, hogy a készítők kommunikálták, hogy tavaly 2020 márciusát követő karanténidőszakban kezdték el fejleszteni ezt a játékot. Az volt a vízió, hogy emberek, akik nem tudnak egymással találkozni, mégis fizikai társasjátékozni tudjanak, esetleg valamilyen videó alkalmazás nélkül. Pusztán szóban segítsék egymást, hogy egy közös eredményt elérjenek. És felmerülhet a kérdés, hogy a Covid remélem mi hamarabbi lecsengését követően van-e létjogosultság ennek a játéknak, és mivel alapvetően ez egy kommunikációs, kooperatív játék, szerintem simán, és bizonyos szempontból a téma lehet indokolt, hogy miért repülő, miért ez az, miért a csésze, miért ezzel azzal foglalkozunk, de alapvetően amit a játék keres, az egyedi, és szerintem túlmutat a témáján. Nagyon szépen köszönöm Geda Mártonnak és Horváth Kristófnak ezt a játékot, hogy bemutathattam nektek, és bízom benne, hogy tetszett ez a videó. Ha igen, akkor kérlek dobd egy lájkot, esetleg egy megosztást, hogy minél többekhez eljusson ez a társasjátékos tartalom. Remélem hamarosan újra találkozunk, addig is jó kommunikálást, együttműködést és játékot.